Itt a nyár, és én is visszatértem hozzátok. 1 hónap csend után újra itt vagyok veletek. Nagyon hiányoztatok. Az elmúlt időszakban sok minden történt. Fáradtság, kiégés, mély levegők, felismerések. Elég sokáig azt hittem, hogy a pihenést azért tolom magam előtt, mert halogatás. Most már tudom, hogy a pihenés nagyon-nagyon is szükségletem. A kontrollt elengedtem, időt kaptam, új nézőpontokat, meglepetéseket, és ez az elcsendesedés nem gyengített, erősebbé tett. Egyetlen dolog biztos, a tempó nem mindegy, mert az élet nem ér véget 50 felett. Most kezdődik igazán. Szép napot kívánok neked, Szendődi Andrea vagyok, és örülök, hogy újra itt vagy velem. Ez itt az 50-es podcast. Szeretettel üdvözöllek. Hát sziasztok, megint csak, mert nagyon-nagyon örülök, hogy újra veletek lehetek, ugyanis kifejezetten hiányzott ez az együttlét, ez a féle közösség, amit mi együtt itt alkatunk, és elképesztő nehéz volt lerakni a podcastot. Ugye június 15-én kijött a webináriumom, és ahogy azt az adást lezártam, egyszerűen elküldtem magam szabadságra, kényszerpihenőre, nagyon-nagyon nagy szükségem volt rá. Rengeteget dolgoztam, és éreztem azt, hogy már az inspirálódás az tulajdonképpen egy ilyen megfelelési kényszerré kezd avanzsálódni, és úgy döntöttem, hogy a webinárium után leteszem a lantot. Hát 1 hétig majdnem megbolondultam, még az volt a szerencsém, hogy volt egy nagyon jó barátom Új-Zélandról látogatóban Magyarországon, és sokat is beszélgettünk arról, hogy a kontrollnak a kiengedése a kezem közül. Hát a webinárium ugyan nagyon jól sikerült, de én azt éreztem, mint utaltam az előbb rá, hogy elképesztően elfáradtam ebbe a munkába, ebbe a koncentrációba. Ugyanakkor ez a féle működés rámutatott a személyiségem egy olyan aspektusára, hogy nekem igenis nagyon oda kell figyelnem arra, hogy megfelelő ütemben dolgozzak, mert én hajlamos vagyok kicsit ilyen buldogszerű működésre, amikor tudjátok, azokat a nagy, erős állkapcsú kutyákat így szokták lógatni, hogy meddig bírják, és körülbelül én is ilyen vagyok, hogy a végkiremerültségig tudom hajtani ezt a munkát, és hát ugye mivel én tanuló vagyok ezen a pályán, ebből kifolyólag rengeteg kudarc ér. És ezeknek a kudarcoknak nem mindegy, hogy megyek nekik, hogy milyen nézőpontból kezelem őket, és hogy tudok megújulni. Úgyhogy ez a működés, ez egy ideig segítség, elvisz valahová, de van az a pont, ahol már határozottan kiüti alólam azt a féle inspirációt, azt az erőt, amivel én rendelkezem. És tulajdonképpen ebben a működésben benne van az is, hogy nem vesszük észre. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, vagy te hogy vagy vele, kedves hallgatom, de az tény és való, hogy néha annyira elsodor ez a féle áradat, ez a minőség, hogy nem is veszük észre azt, hogy a tudatunk be van szűkülve, hogy milyen stressznek vagyunk kitéve, pedig én sokszor szoktam nektek azt mondani, hogy lazítsatok, főleg az egészségügyi szektorban, hogy lazítsatok, hogy milyen fontos ennek a szerepe, és látjátok, én is szinte majdnem megdőltem. Az is igaz, hogy nagyon fontosnak tartom a fókuszt, amikor valaki egy startup bizniszt visz, igenis oda kell tennünk magunkat, az erőnket, az energiánkat, de az a féle tudatosság nem hiányozhat, hogy vigyázzunk magunkra. És hogy hogyan lehet észrevenni ezt a féle működést, ez nagyon-nagyon érdekes. Én rajtam olyan formán jelentkezett, hogy először is a barátaim hívták rá fel a figyelmemet, hogy keveset
látnak, ez az egyik, a másik pedig azt, hogy nagyon egyhangúvá váltam, nagyon monotonná, és nagyon fáradtnak is éreztem magam, viszont annyira vitt előre az alkotási áradat, hogy nem vettem észre. És amikor felmerült a lehetősége, hogy ki kell mennem Svájcba, akkor kezdtem kapizsgálni, hogy úristen, milyen régen utaztam, mennyire hiányoznak azok a külső impulzusok, amik valódi töltéssel inspirálják az életemet, mennyire hiányoznak az emberek körülöttem, hiszen én ugye a mesterséges intelligenciában dolgozom, egy ilyen személyes asszisztensként dolgozom vele együtt, vagy nem vele, hanem ebben a géppel együtt, és látom azt, hogy tulajdonképpen mennyire be tud zárni ez a világ egy ilyen kis ékszerdobozba. Tehát azt vettem észre, hogy az erőforrásaim és a tartalékaim csendesen így kezdtek lemerülni, és ez az észrevétlenség szerintem ez egy nagyon-nagyon sunyi, alattomos működés, mert hogy tényleg azt gondolja az ember, hogy minden rendben van, ugyanis én edzek, kint vagyok a természetben, futok, találkozom azért barátokkal is, tehát nincs az a féle eltávolodás, hogy tényleg be vagyok ide a 4 fal közé zárva, de ettől függetlenül az én személyiségem az egy teljesen más működésű, nem vagyok alkalmas ilyen robotmunkára, és ebből kifolyólag ezt a működésemet egyszerűen tudomásul kell vennem, hogy csendesen kimerülök, észrevétlenül lemerülök, és akkor nem tudom azt a minőséget hozni, amit elvárok magamtól. A cég elengedése 1 hónapra nagyon nehéz volt. Meglepett, kifejezetten éreztem azt, hogy nincs a kezembe a kontroll és a gyeplő. A felelősség, mi lesz a következő hónapban, és nagyon nehezen fordult át abba a bizalomba, hogy meg fogom oldani, és nagyon nehéz volt átbillennem azon, hogy a feszültségből egy megkönnyebbülés legyen. Az univerzum egyébként nagyon jó fej volt mostanság velem, mert semmi nem úgy történt, ahogy én azt elterveztem. Tehát ez az én tervezek, Isten végez, és ebbe az is benne volt tulajdonképpen, hogy sokkal több ajándékot, impulzust, élményt kaptam az univerzumtól, mint amit eredetileg beterveztem. És volt között jó, rossz, viszont mindenféleképpen sokkal tanulságosabb volt, és rámutatott egy nagyon érdekes tényleg, hogy az rendben van, hogy megvan az iránya az életednek, a munkásságodnak, a céljaidnak, de lehet, hogy az a féle kontroll, amit én most az elmúlt időben, az az akkurátus kontroll, amit én tartottam, az nem vált előnyömre. A másik része pedig az, hogy hát az élet így is működött nélkülem, és a rendszere, amit létrehoztam, az elkezdte elindítani önmagát. Tehát nem is biztos, hogy feltétlenül az a dinamika jelent számomra most már úgymond haladást, hogy kontroll alatt tartok mindent, hanem inkább lehet, hogy már egy ilyen művészi, egy ilyen alkotásba kell, hogy átmenjek. Nagyon fontos, amiről még szeretnék nektek beszélni, mint tapasztalatról, a bűntudat. Ugye személyiségemnél fogva, hogyha nem a feladatomnak vagyok szentelve, akkor a létem fontossága az leminősül, és lesz bennem egyféle olyan bűntudat, hogy úristen, én ezt megengedhetem-e magamnak, és nagyon érdekes volt, mert én azt gondoltam sokáig, hogy ezen én már túl vagyok. És képzeljétek el, hogy szembesülnöm kellett vele, hogy nem vagyok túl a bűntudaton, úgyhogy ebbe az 1 hónapban volt egy kis pszichológiai munkám is saját magammal, hogy ezt a bűntudat, ezt a mentális tisztulást, nézőpontváltást, ezt így megbeszéljem magammal a megfelelő keretek között. Ugyanis mindig azt halljuk, és ez talán az egész podcastnak ez a mondandóm a lényege, hogy azt halljuk, hogyha valamibe belekezdesz, akkor oda kell tenned magad energiába, és amikor a bűntudat így belép a színre,
akkor én azt látom, hogy tulajdonképpen pont azt a pozitív energiát vonja ki a teremtésből, az alkotásból, amivel valóban lehetne nagyot ugrani. Úgyhogy nagyon ránéztem magamba arra a kérdésre, és feltettem magamnak, megvilágítottam magamnak egy másik nézőpontból, hogy nagyon fontos az, hogy a bűntudatot át tudjam formálni, konvertálni olyas valamivé, ami előre visz, tehát konstruktívvá. És ez a váltás a destruktivitásból a konstruktivitásba, ez nagyon tényleg kifejezetten kihívásnak bizonyult ez alatt az 1 hónap alatt. Na most, hogy sikerült eljutnunk A-ból B-be, bizonyára jó nehéz volt nektek is követni, de remélem, hogy mindenki fogja azt, hogy mit szeretnék ebben mondani, hogy nagyon fontos, hogy a bűntudatot át tudjuk konvertálni, hogy el tudjuk engedni a gyeplőt, és a lelassulásban egy új nézőpont születik, és egy új érzelmi és mentális tisztulás. Ezek nagyon-nagyon fontosak. Tehát egy szóval jó, hogyha belekiáltunk az éterbe, hogy univerzum, lepj meg, mert elképesztő, hogy milyen emberek, gondolatok jutottak el így hozzám, milyen élmények léptek be úgy, hogy azok valódi hozzájárulással voltak az életembe. Tehát most, hogy itt a nyár, szeretném nektek elmondani, hogy lazuljatok nyugodtan, nézzétek rá azokra a zavaró tényezőkre, amik a pihenéseteket tönkretehetik, engedjétek el magatokat, kiabáljátok bátran, hogy univerzum lepjen meg, és nézzétek meg azt, hogy a történésekben mi az, ami hozzájárul az életetekhez, mi az, ami többé tesz titeket, vagy kimozdít éppen az adott nézőpontból, ami fogságban tartja azt az energiát, amivel alkothatnátok is. Találjátok meg saját tempótokat. Nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és hát akkor fel is vesszük az 50-es podcastnak a fonalát. Itt a nyár, szeretettel üdvözöllek titeket, nagy ölelés, és köszönöm szépen, hogy velem voltatok, csodaszép napot kívánok, és kövess be, lájkolj, oszd meg a videót, vagy podcastot másokkal, hogy máshoz is eljusson. Köszönöm szépen, szép nyarat kívánok!